nem iszom, akkor nem bírom ki, hogy Nyéki Tamás látványát vagy. Látják, hogy néz ki. Na, ez egy jó ötlet, szóljak akkor. Tessék nézni! Tessék nézni! Úristen! Ez igen! Alakul, király! Unikumos pohar. Először is egy dolgot szeretnék mondani. Először is egyet? Igen. Két hölgyet fölkérnék, aki engem és a Dávidot is tápolna az egész buli folyamán, de hát ez majd kiderül. Valaki vállalja, mert most kell. No. Születésnapi buli van, ugye? Amikor engem fölkértek el, hogy tartsa meg ezt a esnek a konferenciát, abszolút nem kértek föl, de kineveztem magamat. Kineveztem magamat. Mind a ketten? Köszönöm. Oké? Na. Mindenki hallja? Jó, énekelni fogok még a ma este. De kezdjük az egész rólamkor az egész buli. Két ember abszolút semmit nem ér, semmit. Na, de nem így van. Két embernek van most a születésnapja, az egyik a Vörös Zoltán barátom, akit 90... 89 óta ismerek, és most elárulhatom, hogy egy dolgot megismertem belőle, a zsömle morzsákat dobálja össze-vissza föl alá, és utálja a szúnyogokat, egyszer rettek tőlük, és megölök, és mellesleg meg nagy gitár menne, ugye. A másik pedig Csóti István barátom, amit itt lehet inni meg enni, azt az ő kettőjüknek lehet köszönni, tehát ez szerintem még egy tapsot megér. Itt pedig a személyi kultusznak lehetünk tanulni. Igazából két dolog miatt vállaltam ezt a konferenciágot. Egy az, hogy kiérhetem exhibicionista hagyományomat. Ez az első. A második, hogy szép vagyok. A harmadik pedig az, hogy hazug is vagy. No, tehát, hogy régóta ismerem őket és nagyon kedvelem, szeretem, imádom, ez most a nyalásnak az időszaka. Na, tehát most lesz egy ilyen kis órás műsor, amit különböző zene dolgokat fognak előadni, ugye a fiúk. Most először is elmaradtam magamtól, felolvasnám a szponzorokat, akik támogatták a ma estét. Na, tehát először is Kinizsi Húsos, NB3-as labdarúgó csapat, következő a Microsoft, mindenki öröme, Kelenföldi Gyapott bálózó, akkor a Tiszarofi hímzőkör, a Kabai cukorgyár, a Felsővalászi Mókuskerék Kft. Mindenkinek ajánlom, ahol aki egy spéci mókuskereket akar, akkor csak Felsővadászon keresse. Akkor a Prométheusz tüzelőberendezés kis szövetkezet, Páldi András Belgiumból, a Nános Inye, utolsó sorban pedig Nyéki Tamás. Köszönöm. Na, de most azért szeretem magamat, ez igazság. Na. Köszönöm szépen. Az együttesről csak annyit, hogy ez a Vörös Csótrány Happy Band. Ez alkalomszerű együttes. Igazából évek óta próbálnak, de abszolút nem tudtak még összeszokni. Ebben nincsen probléma. A valóság az, hogy nem vannak, nincsenek összeszokva, körülbelül egy hete próbálnak, egy hete, két hete, nem is tudom, odafordulok a tagok, mit mondanak?
Egy hónapja próbálnak. 4 napja próbálnak. És van egy kis lámpalázó. Soha nem léptek föl. Egyéni hangvétel. Sajátos előadásmód. Sajátos látásmód. Bele fognak sülni. Többször is, de hát ez... Most se lépnek, mondjad? Most se lépnek föl, de nagyon jó különben. Akartam még valamit mondani, hogy ne is jövök a papíromat. Jó van, elnézést. Ezt a nagyok is megcsinálják. Z plusz? Na, tehát következő azt mondja, hogy Dörös Zoltán, gitár. Milyen gitár? Gitár. Nagyobb tapsok, nagyobb tapsok. Sauti Piket hangszálakkal fog itten. Puszta Endre billentyűzik. De Novák Zoli is billentyűzik, de majd később. Kapcsolják meg. Így van. Dalman Dávid gitározik. Én elfelejtettem, ezt fogod mondani. Borosz Zoli pedig rendkívül jó gitározik. A legjobb a gitározik. Kapcsoljuk! No. Jó, hát ezek hülyeségek, amit felértem, jó? Na. Lényeg az, hogy igen, most a zene következik, utána pedig tényleg a kedélyes beszélgetésé, a jó piáké, meg a táncé, meg a lóhátrásé. Következő papír, bocsánat. Mindjárt mondom. Jálasz Péteri Sándor. Na, most pedig Dörös Zoltán gitár. Dalman Dávid gitár. Csöndet! És Bandi billentyűvel A blues. Blues. És Borosz Zoli gitár, de nincs fölírva. Hús. Musika következik. A blues. Hallgassuk. Hallgassuk őket.
nagyon jók voltak, de mondjuk nálam nem jó volt. A második szám az Takács Tamás örökérvényű száma, Babám mindig hazavár. Vörös Zoltán gitározni fog, Csóti Pista énekelni fog, Talman Dávid tololni fog. Csóti Pista készüljön rá, mert nem látom, hogy rákészüljön. Borozoli gitár mindig gitározni fog, ugye? Ez a két. Mindegy, nem baj. Borozoli, köszönjük csak egy nagy tapsal még egyszer. Köszönöm szépen. Ő elhaladt. Énekesek teret. Nem halljuk még. Az első hangoknak kell figyelni. Vándoroltam sok-sok őrült éjszakán. Ismerek minden rosszos mát. Hideg hajnalokon tántorogtam át. A babám mégis hazavár. A babám mégis hazavár. Dávid a rendszerben. Ébredtem piszkos házak hátsó udvarán. Olyanban részeg látomás. Hagyüttem romlott nőknek hideg vánkosán. A babám mégis hazavár. A babám mégis hazavár. Vándoroltam sok-sok őrült éjszakán. Ismerek minden lusztos mát. Hideg hajnalokon tántorogtam át. A babám mégis hazavár. A babám mégis hazavár. Piszkos házak hátsó udvarán. Benne részeg látomás. Megtűntem romlott nőknek hideg vánkosán. A babám mégis hazavár. A babám mégis hazavár. Tudja, milyen ott vagyok, mégis visszavár. A babám mégis hazavár. No. Most a harmadik szám. Nótás kedvű volt az apám című. Kedves Dávid fog gitározni, és Csóti Pista pedig engem lenyomtak a nyomban, sőt, köszönöm szépen, akkor most következzen a nóta.
Ének következik. Ja, akkor is csinálom. Nem, nyugodtan. Nótás kedvű volt az apám, átmulatott sok éjszakát. A következő jobb lesz azért. Na, azt mondja, ez is jó volt, nagyon jó. Na, következő. Vános Strom. Nem tudom, hogy a Csehszlovákiából ugye lehetne mondani dolgokat, hogy szírbolya és borbolya, ugye hát patkamanó, csigamanó, mit mondok én össze-vissza? Moha és... Biga, csiga és patkamanó, moha és pásztrány, ugye arany, prága, stb. Karelgott neve mindenkinek sokkal többet mond, mint ezek a fósrak is dolgok. Nem volt német, elnézést kívánok, nem volt német. Mint a Skoda Rapid, ugye csehszlovák, nem? Csehszlovák, na jó. Vános Strom, Karelgott örökérvényű száma, Klót István fogja énekelni, tapsoljuk meg! Mindennek feltapsoljuk. Kedves Pista barátunk pedig el fogja mondani igazából, mit is jelent ez a dal, mit értelmezi. A következő, először is, az, hogy nótás kedvű, mondjam, a nótás kedvű volt az apám testvér. Az a köze, hogy ez a szám arról szól, hogy milyen szép a karácsony. Ez csak a tanulásról elég. Most kezdjük. Csak meghallgatom. Miért
Niemand am każdy coś spraw. Klub les placzem, dognitiva. Na tulaszku sokiem czeka tam. Ja stale hitim, uvidom vidimal šeblan, a s nam duznam jedina dobiva. Nie ma tam każdy coś spran, klub les placzem dognitiva. Na tulaszku to skiel czeka Igazából megindultam, könyveket morzsoltam szét a szemem sarkából, lehet mondani ezt úgy irodalmiasan, ugye? Következő szám, egy nagyon megható szám következik. Én magamat ismételtem, nem baj. Máté Péternek a darab. Egy darabot a szívemből című klasszikusnak. És még nincs semmi. Először is elmondom, hogy ki fogják előadni. Először is Dalmandáit fog énekelni. Erre készüljetek, hogy nagyon szép lesz, én már hallottam, gyönyörű. Taps, taps! No! A billentyűknél a szokásos ember, Endre, nem szokásos, de nem baj, 20 Endre, tapsoljuk meg. Először fog gitározni. Egy valamit szeretnék elmondani, nem tudom, hogy a kamera ide tudna figyelni az arcomra. Nem azért. Ezt most felolvasom, mert ezt föl kell olvasni. Azt mondja, hogy ez a szám külön fog szólni egy olyan hölgynek, aki most éppen nincsen itt. És szégyelje magát, hogy nincsen itt, ezt meg fogja látni, akkor nagyon el fogja szégyelni, hogy nincsen itt. Jó, belebonyolódtam, de ez a lényege. Ez a szám, ez egy teljesen új szám, igazából ez nem volt benne a repertoárban. Ezt utólag vették bele, ugye? Ha jól látom. Utólag, és a képzetlenséget, ezt most nézzétek el, de nagyon szép lesz, mert igazából szívből jön. Dalman Dávid énekel. Köszönöm szépen. Átadom neki a nem mondtam
Én is itt leszek. No, Lady Cardinal fog következni. Sokat kedvence! Ott van! Korda György, tapsolj be Korda Györgyet! Jó, előbb elfelejtettem mondani, hogy az előző szép csehszámnak Karel Kóboda volt a zeneszerzője, és ennek is Karel Kóboda a zeneszerzője. És itt 1986-ban ismerkedtem meg Karel Kóboda zenéjével, az első sítáború Marhamával, amikor az áruházban rám zsukmáltak egy Karel Kóboda kislemet. Nagyon szép történet. Karel Kóbodától, meg Korda Györgytől Lady Cardinal fog következni. Sörszünet, egy pillanat, elnézést. Elnézést kérek. Nekem is kell, nekem is kell. Nem akarjuk egymást székíteni, csak előbb. Jaj. Jó, hogy én fogom. Ó. Nézzetek el a filmet. Nézzetek el a filmet. Szakmai meg. Tudjuk. Dolgozom, pápászok, szóval válaszok, jó? Villanom már friskoros marokán, állatok is előjön kárván, étezünk cipő útvonatot élet annál szőjön kárván, csillagos vagy kitől, csak ránéz, és vagy kész a múlás, megítél. Itt a szélidő megáll, csak így szép akár nem áll, gyere hát, táncolj rád! Villangatok már friskoros marokán, állatok is előjön kárván, étezünk cipő útvonatot élet annál szőjön kárván, csillagos vagy kitől, csak ránéz, és vagy két Napóleon megél. A szélidő megáll, csak így szép akár nem áll, gyere hát, táncolj már! La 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 la. Csillagos vagy kitől, csak ránéz, és vagy két Napóleont megígér. Itt a szélidő megáll, csak így szép akár nem áll, gyere hát, táncolj már! Mit az a topázmus? Ezért van a topáz, és koros parókra! Csillagos vagy kitől, csak ránéz, és vagy két Napóleont megígér. Itt a szélidő megáll, csak így szép akár nem áll, gyere hát, táncolj már! Zoli elérőt az érdemei vannak a szám elkészítés, mondja. Zoli, mondjad már. Nem kell mit mondani, igazából én meg elvesztettem a pavíromat. Mi következik most? Következik valami? Ennyi elég volt, jó? Itt kezdünk, következik, és énekli. Elrontottam. Ja, itt a papír. Elmondtam.
No, most volt a Lady Gaga, ugye? Mindenki megörült neki. Gyöngéden öleljárt, és én azt mondtam az előbb is. No, 20 percre billentyűzik, és 3 tenor pedig. Három terror pedig énekelni fog gyönyörűen. Hallgassuk őket. Mikrofont át. Nem kell, megoldjuk mikrofon nélkül, nincs szükség, megoldjuk. Mikrofon, én fogok beszélni. No, halljuk őket. Nem viccelek, mert szar vicc. Hozzá készülnek a fiatalok, nem tudom, hozzá... Zoli, készen vagy? Bandi, készen vagy? Készen vagy? Énekesek készen vannak? Énekek. Nagyon jók voltak. Novák Zoltán billentyűzik. La Balanga. Aki tudja, énekelje vele. Aki nem tudja, nem jó. De oda vagyok írva. Ja, nem vagyok odaírva, elnézést. Én most nem éneklek. Aki engem szeretne hallani, az a következő számra figyelj. Ajánlom, jó lesz. Köszönöm szépen. Csótíts a szép zakó, igaz, forduljon meg. Jó szabású megfordul, gyönyörű. Versace! Nadrágja van, tapsoljuk meg szerintem, tapsoljuk meg. Most igazán
igazából nézzünk az ingére, gyönyörű szép ing. Igazából kicsit lemaradt az évszázadokkal, évtizedekkel, nem tudom. Ugye, na mindegy, adjuk át neki. Énekelj. A zenének a szót. Túlspiláltam saját magam. Köszönöm szépen. Hogy elnézést. Ide jövök. Új vágyak hajnalán, egy karcsú szőke lány, kérdően nézett rám, nem tőlünk túli légy, ezt rögtön látszam én, táncolva jött felém, mint földi tünemény, az ismeretlen fény, bujkál a szemén. És nem nyugtom meg én, amíg leány nem lesz az enyém. Egy nyári éjszakán, balangát járt talán, és eljött én hozzám. Villogás jobban látsz, hogy jó. A kamera. Ugyanilyen lesz, ugyanilyen lesz. Nem földön túli lény, ezt rögtön láttam én. Táncolva jött felém, az ismeretlen fény, bujkál a szemén. És megnyugodtam én, mert ez a lány, már csak az enyém. Egy nyári éjszakán, balangát járt a lány, és eljött én hozzám, én hozzám. Reméljük, hogy ez csak lányokról szólt ez a szám, reméljük. Következő szám. 9-es szám, ez lényegtelen hányfajta számú. La Paloma Blanca, sokan ismerik szerintem. De hogy ismerik, szeretik, imádják. Rajongolnak érte? Hobónak. Ez hobónak fog szólni. Tapsoljuk egy hobót. Megérdemli a nap. Na, túlzásban elég állítan megszólnak. Ez a Korda Györgyféle változat fog szólni nem sokára. Vörös Zoltán fog gitározni. Puszta Bandi fog billentyűzni, mind a kettőt egyszerre tapsoljuk meg szerintem. Megérdemli. Zsolti Pista fog énekelni. Novák Zoli background vokál, és tudod, én is beszállok, jó? Jelentenek vissza, kellek én nektek? Köszi! Kellek nektek, köszi! Akkor éneklek. Ennyi. Ez nem újé. Nem mikrofon, nem mikrofon. Egyszer nem vagyok ott, rögtön már problémák van. La paloma
Boldog, mert itt van a nyár, hát gyere velem, a szerelem vár, gyere velem, a szerelem vár, gyere velem, a szerelem vár. Az én egyetlen tudom megvásárolni. Szívesen levetközök bárkinek. Kell? Na most akkor következik. 10-es szám következik. Nem tudom, hogy szünetet ne tartsunk véletlenül? Nem kell, nem? De vagy igen? Nem kell szünet. Jó. Vicces. Kimerültem, én nem, nekem nincs humorérzem, nem szabad egyet. Hagyjuk. Csóti, gyere már! No. Következő szám, ami a kívánság következik. Ez 3 ember kell. Puszka Bandi! És elmondani! Műsor feléről. Nagyon jó! Én nem árultam el, hogy mi fog következni. Ez LGT-nek egy örök betű száma. Államarcú lány! Kicsit elfolt annak. Államarcú lány következik. Jó, addig beszélek, ameddig nem bírnak itt össze. Nem tudom. Igazából nincs kivételnek, hogy idejöttek végre. Egyenkabátjuk van, tapsoljuk meg az egyenkabátot! Köszönjük szépen! Nyakkendét is tök ugyanolyan, azt ne tapsoljuk már meg. Erről aztán lehet táncolni. Hozzákészültek már? Nem készültek hozzá. Azért szórakoztatok benneteket, nem tudok viccet elnézni, nem tudok viccet elnézni. Tudok egy viccet? Hallottam negatív kritikát a közönség soraiból, ő tud viccet? Nem ismerem. Szóval, de elértük is hajlani. Szóval, hány állat kell egy nőhöz? Hány állat kell egy nőhöz? 4 darab. Először is egy nel a bundához, egy jaguár a garázsba, egy bika az ágyba és egy marha, aki mindezt állja. Én nem tudom, igazából én többet gondolok a nőkről, vagy göndölök, tök mindegy, lényegtelen. Ez most az égezetben. Hányan nőjös? Mostani buli után fogadóra tartok, mindenki szívesen kielég valaki, ha valaki ez érdekli. No, hát családban ez a nem tudom, hogy a zenekar készen van már, nincs készen még. Jó, ki bír még viccet mondani? Szerinted mondjak már. Elnézést, bocsánat. Agresszivitás kicsit túlnőtt a dolgot el. Dalmandásig fog énekelni. Mondd már itt! Ne vegyük el annyi Az osztályidegen hangokért elérős elnézést kérni. Én nem vagyok exhibicionista, de el kell mondani, hogy LGT államarcú lány fog következni, állatarcú lány, vagy lomarcú lány, tök mindegy, ahogy gondoljátok. A Dávid szépen fog előadni gyönyörűen, és légy szíves lomarcú lány. Akinek könyve van a szemében, az ne szégyelje. Köszönöm szépen.
szám következik, ami... És még hány van? Bocsánat, ki kérdezte? Ezt ki kérdezte? Unjátok? Nem! Ugye, hogy nem! Jó, Még. ugye szerettek engem, mondjátok már! Tőle. Ennél jobban nem mondhatok volna nekem. Na, következő. A Metallica fog Metallica következik. Egyéni interpretációban Vörös Zoltán és Dalman Dávid fog nótázni, Bondi fog torzítani, és ez már nem semmi. Következik a Metallicától, semmi sem számít. Ez a magyar címe, mindenki ismeri. Kell a magyar cím, magyarok vagyunk, Magyarországon. Köszönöm. Két gitáros fog következni, nagyon jók, túl jók, igazából hazamehet éneknek. Nem menne. Nóta. Köszönöm szépen. Csöndet kérnék szépen, köszönöm szépen. sötétbe. Ez volt a vége? Nem tudom, elnézést pillanatra. Elnézést pillanatra. De el tudnátok-e még egyszer játszani? Nem. Mondja be hangosan, hogy keressük. Nem, még egyszer. Gyere ide, még egyszer gitározzál! Belevesztél az alsós mikrofonomba. Nulla volt. Tehát előre két emberért szól a Vörös Csóti párosért, úgyhogy emelte volna most a Vörös. Tapsolj már! Nekem január 20-án van a születésnapom. Nem. 2000 január 20-án lett a születésnapom. Nekem! Tényleg? Dalman Tisztának január 13-án. Tapsoljuk meg, megérdemli!
Nem hiszek ebben. Szívják teszem. Minden. A Baldinak decemberben lesz a szülinapja. Mikor van neki? Fél óra múlva van a születésnapja valakinek, atya, úristen! Tapsoljuk meg! Tapsoljuk meg! Kinek? Ezért kérek, tudom, Balázs álljál fölé, szíves, jó? Még egyszer tap! Miért nem mentenék a tévében, a rádióban? Ennyi, van ez. Na, várjál, a pályát éveztem. Úr jött a számolta, nagyon nagy szerepet. Ki vagyok, királyok? Csináljátok. Ne személyeskedjünk. Túlgovi, igyekezzél, figyeljél, mert baj lesz. Csináljátok már a kurva életbe. Köldöt kérnék. Még a mozdulatok is milyen jók voltak, de Bandiba kéne elmenni, Bandiba elhívni, pár zenél. Kurva jó pénz. No, következő. Jó, a Malári Na, 12. szám következik. Gyönyörű dalmandát fog előadni. Jó, Fradiba fog lefigyelni. Jó, lemens, jó van. No, romance de... Igazából egy kis csönd. Írhatja. Nagyon szomorú dolgok bejelenteni, az utolsó szám következik. Szomorú, nagyon szomorú. Már meg azt szomorú, hogy utolsó szám. Novák Zoli, fölkérném, hogy légy. Novák Zoli.
Lépjen föl. Jó. Kívánságok érkeztek. Jó. Csekkel át. Mikrofont kértek el? Kérsz mikrofont? Kérni. Na, akkor Gusztáv, ne dolgozzatok, azt kodrázzatok minket. Hát ez a rohadt cigány, a miket mondasz te nekik? Kassi, te! Kassi! Ez a kánya vagy, aki minden húsz személyre. Most már kezdjük már neki. Csóti Pista, hol vagy? Gyere vissza a folyosóról, gyorsan. Csóti Pista. Itt vagyok. Ne beszélj már magánügyileg. Nem magánügyileg. Na, Folyóügyileg. Cigány Nóta következik, Novák Zoltán. Novák? Legalább. Mondjuk rá. Kolompát. Mindenki kapcsoljon. Ütemre. Novák Zoltán. Jó. No problem. Cigány. Gajdoljon mindenki, aki tud. Gajdolás. Szépen gajdoljatok. Kívánság érkezett be, elnézést. No. Máté Péter, darabos címember, az igen.
Jó. Darabot a szívemből című száma, gyönyörű szám volt. Meghatóztunk rajta. Vörös Zoli, Huszka Bandit, Csusz Pistán és Dalman Dávidot kérjük a színpadra megint. Mi nem szép. Régóta nem, tehát engem sem. Jó, ugye, hát pedig én vagyok. Nem tudom. Nem erősítem. No, mi következzen? Hullék a között! Túl szerényen. El kell menni, éljen a
Jó, akkor mit lesz? Most már van a táncosaink is. Melyik jön? Villanatok, bázri, valókán, ezt táncoljára. Mindenki várják, amíg a kerékpárja. Csőknek Stókából. Nem tapsolok, csak Rabi. Léti fel. Rabi. Rabi. Villanó váz és forog barokán, államunk is előrébb járna.
Gyerünk! Légy szíves, aki most, aztán egyenként kapcsoljuk meg. Az egyik. Vörös! Zoli! Zolikám, Zolikám, ma van a születésnapod? Tegnap volt, de igazából van! No, másik pedig, Tóth Krista barátunk, aki általában Szegeden tartózkodik, tapsoljuk meg őt is. Egy nagy darab tortával készültek nekünk, akik itt vannak. Élvezzük a tortát, szeressük őket, és aztán utána pedig... Diszkó következik? Nem tudom, mi következik? Szeretnénk megkérdezni jobban is a torta fölvágásához. Egy torta fölvágó lány következik. Igazából különben megmondom a valóságot. Pillanat. Dávid, azt szeretném kérni, hogy igazából tudom, hogy ez két emberről szól, akinek születésnapja van. Dáviddal mi ketten rendkívül szeretnénk, a két darab hölgyek, minket is látottának a buli folyamán. Átmentek kisebb zavarba kerültünk vele. Nem kerültünk kisebb zavarba. Jó, na, torta következik. Vágja föl! Éljen! Stop! Nem akarok tovább, nem véget. Együtt 50 évesek, rendkívül öregen, öreg emberek, csúnyák, rondák és... Jó. Hát kezében kés, mit tud vele csinálni? Mindenki nézzen odafelé. Vörös Zoltán kezébe tányér, ő a szolga. Il servo padrono. Kapcsolj meg őket! Mit csináljak? Egyéb az 50. Négyik egyéb. No, gyere ide! Gyere, gyorsan meg lemaradsz. Claudia, gyere! Ez lófó! Priti hol van? Belgium van a Priti! Kapcsoljuk meg Pritit, aki Belgium van!
Adj a kamerát. Mindenki fogja meg a pesgős poharat. A és a bolsevik percok szerint van még 3 nem etettek még. Legyen kedves mindenki megfogni a pesgős poharat. Szóljon ne az a poharat, amikor a pesgő van. Az a pesgő. Levágom az instrumentálisoknak. Karcsi. Pohár a kézben. Szerintem így jöjjetek közelebb, mert onnan mennyit focintani. Párfocintás, nem az igaz. Orralát megkérjük, hogy közelebb jöjjön, meg a többieket is. Bocsánat, megkezdett a van? Van? Figyelem mindenkinek! Még elmaradt egy valami! Szeretnék még valami, egy valami elmaradt! Bernadék, Kár, az elektronikus Jenny és a fia, térjünk a színpadra! Na, milyen
El lehet rakni szerintem. Ugyan már. Nagyon égés voltam. Nagyon. Nem tudok mindenkihez oda menni, az a baj, de nagyon örülök, hogy eljött mindenki. De nagyon jó sikerült. Ez volt a meglepetés. Most már jön bármilyen buli. Egy láda elfogyott. 2 láda elfogyott. Jó van, akkor van még benne? Mennyi? Bele is írtuk a söröt. A hődet ott van félrerakva. Még nem. De pesgődik. Nekem nyújtani azt a hátsó üveget is. Nem kapcsoltam ki. Még nem vesz, csak nem kapcsoltam ki. Maria! Santa Maria! Muzsika! Várjál, jön a muzsika, várj! Ne! Ne törjél ki! Törés tovább. És tovább, pörges már bele. Négyet. Lehetett másképp? Járjon az állat, nem viszi el, és ha feljön a hegy tetejére, mentetek ezt, aki menteni kell. Így is lehetett másképp. Járjon utána!